Sok dolgot hallottam már Las Vegasról, így tudtam, hogy ez a város durva lesz. Na de hogy ennyire? Erre nem voltam felkészülve. Azt mondják, hogy ami Vegasban történik, az ott is marad. Bár nekünk sikerült valamit csinálnunk, ami végül nem maradt ott. Úgyhogy tartsatok velem, és meglátjátok, hogy mi is volt az pontosan. Nemrég érkeztünk meg Las Vegasba. Egészen jó szállásunk van, mindössze $82, és természetesen kaszinó van lent. Úgyhogy lejövünk megnézni, milyen a kaszinó. Igaz? Igen. Igen. Nézzük meg, mire megyünk $20. With bunnies. 20 dolcsi és egy nyuszis nyerőgép. Már csak $10 van. Ezek a nyuszik gonoszak. Na, ennyi volt $20. Never anymore. Hát ez jó volt. Köszönjük. Little bunnies. Köszönjük, ez jó volt. Reggel 6:30 van, nemrég keltünk fel, úgyhogy elindulunk a Death Valley-ba, hogy még elkerüljük a legnagyobb forróságot. Úton vagyunk a Death Valley felé, ami a világ legforróbb sivataga, és mindössze 2 órányira van Las Vegas-tól. Na nézzétek, mit találtunk. Miközben úton voltunk a Death Valley felé, megtaláltuk az 51-es körzetet. Konkrétan ott jöttünk el mellette, elég durva, itt a sivatag közepén, óriási. És ez meg itt valami kis ufós helyecske. Hát nézzétek meg! Hát ez nagyon menő ez a hely. Alien Cat House. Egy strip bar. Nagyon kemény. Valójában túl sok látványosság itt nem volt, de mégis ez volt az egyik kedvenc élményünk. Úgyhogy miután jól szétfotóztuk a helyet, folytattuk is az utazásunkat tovább a halálvölgye felé. Ott viszik az ufókat. Megérkeztünk a Death Valley-ba, és itt vagyunk a Zabriskie Pointnál, úgyhogy most megnézzük, hogy az milyen. Egyébként $30 lenne a belépő a Nemzeti Park területére, viszont egyik kioszk sem működik, úgyhogy ez van. A Zabriskie Point a nevét Christian Zabriskie-ről kapta, aki a 20. század elején a térség egyik legfontosabb alakja volt, hiszen ő vezette a boraxbányászatot, ami akkoriban hatalmas jelentőséggel bírt itt a halálvölgyben. Ma már persze nem a bányák miatt híres a hely, hanem a lenyűgöző, hullámzó sziklaformái miatt. Hát ez elég durván néz ki. Na de folytassuk is tovább az utazásunkat, a következő megállónk innen egy jó fél órányira volt. Ezt figyeljétek, Dante's View kilátó. Ez nagyon brutál. És sokkal kellemesebb az idő, majdnem, hogy hűvös szél van most, és nagyon jó levegő van. Ami egyébként durva, hogy ez itt mögöttem egy folyó, az Amargosa folyó, ami majdnem 300 km hosszan folyik, viszont a föld alatt a legtöbb helyen teljesen kiszáradtnak tűnik. I see a river floating its way out to the sea. Na itt vagyok.
Az ott pedig az Artist Palette. Ezt is megéri megnézni, hogyha erre jártok. Ne hagyjátok ki. Ezt egyébként már mondtam, hogy a Death Valley a legforróbb pontja a Földnek. 1913. júliusában 56,7 fokot mértek. Az azért nem semmi. És a nevét is azért kapta, mert az 1800-as években az aranyások és a telepesek megpróbáltak átkelni a völgyön, de rengetegen meghaltak a hőség és a vízhiány miatt is. Úgyhogy bárhova mentek, ha csak 3 perces séta, vigyetek magatokkal vizet, mert pikpak kiszáradtok. Most miközben beszélek, már érzem, hogy szárad a szám. Na most már elindulhatunk visszafelé Las Vegasba, de még egy jó ebédre megállunk előtte. És a visszafele úton még egy forgószélbe is belefutottunk, de szerencsére nem volt túl nagy. Eljöttünk, hogy kipróbáljuk az egyik legjobb smash burgert itt Las Vegasban. A With Love Always, ez az étteremnek a neve, és hát nézzük meg, hogy milyen a burger. No. Tényleg jó. És még nem is volt annyira drága, úgyhogy mindenképp gyertek el és próbáljátok ki. Visszaértünk Vegasba, és ma este egy teljesen új helyen alszunk, a Párizs Hotelben, és ez, srácok, én le vagyok döbbenve. Ilyen nincs a világon, ez a hely, ez nem létezik. Figyeljétek, még rendesen égbolt is van csinálva, festve. Szóval ez, ilyen tényleg nem létezik. Hihetetlen. Egy extra poén a hotellel kapcsolatban az az, hogy úgy foglaltuk a szobát, hogy konkrétan kisorsolják, hogy milyen szobába kerülsz. Tehát lehet a legolcsóbba kerülsz, vagy lehet, hogy az elnöki a lakosztályba. És most, hogy megkaptuk a szobát, nem mondták meg, mi az. Úgyhogy meglepetés lesz, ahogy kinyitjuk a szobát, hogy milyen szobát is kapunk. Izgi. Azt már tudjuk, hogy 27. emelet. Thank you. Eddig úgy tűnik, hogy elnöki a lakosztály nem lesz, mert túl sok szoba van az emeleten. De reméljük, hogy jó fajta szoba lesz. És nem egy osztott fürdőszobás. De így jár az, aki szerencsejátékra teszi az életét, igaz? Na nézzük. Oké. Szóval, a jó hír, hogy van fürdőszobánk, és egész oké a szoba, viszont dohányzó. Úgyhogy van ám szag. De mindegy, jó lesz ez egy éjszakára. Egy gyors felfrissülés után bele is vetettük magunkat ennek az őrületes városnak a felfedezésébe. És hát őszintén szólva kellett is egy-két ital, hogy felvegyük a strip ritmusát. Las Vegas-t egyébként 1905-ben alapították, és eredetileg egy vasúti csomópont volt Los Angeles és Salt Lake City között, de amikor 1931-ben Nevadában legalizálták a szerencsejátékokat, akkor jött az igazi változás. Ugyanis a 30-as években rengeteg munkás volt a Hoover gát építése miatt a környéken, ezért nekik is kellett valami szórakozás, és így berobbant az összes kaszinó és bár. És még egy pár érdekesség Vegasról, naponta több mint 150 házasságot kötnek, természetesen a legtöbben alkohol befolyása alatt, illetve ez a város az, ahol a világon a legtöbb szállodai szoba van, ugyanis több mint 150 000 szállodai szoba van csak Vegasban, ami eléggé durva. Nagyon durva, hogy konkrétan minden szállodába szabadon bemehetsz. Ez például a Caesars szálloda. Ami egyébként ismerős lehet a Másnaposok című filmből is. Ezek a méretek egyébként hihetetlenek. Nem gondolom, hogy vissza fogja adni a videó, de tényleg minden akkora, hogy ezt nem hiszitek el. Tehát ezt látni kell.
Mi csak egy rövid sétára terveztünk beugrani, viszont konkrétan akkora volt a hely, hogy eltévedtünk. Így a tervezetnél jóval tovább maradtunk. Ez az utolsó esténk Vegasban, és anélkül nem mehetünk haza, hogy ne csinálnánk valami őrültséget Vegasban. Úgyhogy mi amellett döntöttünk. Ja, nem. Azért ennyire mi sem vagyunk őrültek. De az azért elég durva, hogy ilyen kártyákat osztogatnak a városban. Minden esetre mi csak egy tetoválást csináltattunk. Ugyanis vannak $10 tetoválások. Úgyhogy beugrunk és csinálunk egy tetoválást $10. Egyébként mi is a TikTokon hallottunk erről a helyről, és hát egyszerűen jó ötletnek tűnt. De azért azzal érdemes tisztában lennetek, hogy megvannak a helynek a korlátai, ugyanis csak egy pár minta közül választhattok, és azt is csak a hely által kijelölt helyekre tudjátok fölvarratni. De még így is nagyon megérte, hiszen ennyi pénzért konkrétan egy sört sem kaptok a legtöbb helyen. Na, és készen is vagyunk, mindössze kb. 2 percbe telt kettőnknek, és kész is vagyunk. $20. Ennyi. És ha már Vegas, akkor van még egy dolog, amit abszolút nem hagyhattunk ki, mégpedig, hogy megnézzük a híres szökőkútsót a Bellagio Hotel előtt. Egyszerűen tényleg lenyűgöző látvány, ahogy néha a vízsugarak akár a 140 méteres magasságot is elérik. Úgyhogy azt hiszem, ezzel a showval méltóan zártuk a napunkat, így mi is eltehetjük magunkat másnapra. Na, egy ilyen őrült éjszaka után egy jó reggelivel indítottuk a napunkat, ami mellesleg nem volt túl olcsó. Én nem tudom eldönteni, hogy tetszik-e a város, vagy nem, de az egy biztos, hogy egyszerűen lenyűgöző. Tehát tényleg, ahogy kinéz, az lélegzetre állító. És mindezek mellett pedig úgy érzed magad, amikor besétálsz egy szállodába, mint hogyha egy hatalmas bevásárlóközpontban lennél, és hát az egész strip erről szól, tehát tulajdonképpen az egész belváros egy óriási bevásárlóközpont. Nagyon durva. És hogyha esetleg vásárolni támadnak kedvetek, akkor itt a reptér mellett Vegasban van egy óriási outlet center, és elég sok nagy márka jelen van, úgyhogy meg lehet nézni ezt is. Én már vettem is pólókat az Under Armourba $10. Az egészen jó. Na, itt vagyunk egy másik amerikai gyors étteremben, az In-N-Out-ban, és kipróbáljuk, milyen lesz itt a burger. Az már biztos, hogy elég olcsó, ugyanis a legdrágább menüjük 2 főre $21 volt mindössze, úgyhogy ez konkrétan még olcsóbb, mint a McDonald's. Nézzük meg! Krumpli, jó? Semmi extra. Most nézzük meg a burgert. Egészen jól néz ki. Olyan, amilyenre számítasz $20, nem rossz, egyáltalán, de nem lesz a kedvencem. Viszont az elég extra, hogy a ketchup mellett chili paprikák vannak, és elég brutál erős. Durva. És ha már Vegasban jártok, akkor a híres Vegas feliratot is meg kell nézni, ami egyébként a reptér mellett van közvetlenül, és saját parkolója is van, viszont rengetegen állnak sorba fotózásért, úgyhogy nem egyszerű, gyertek korán. Közben el is érkeztünk a videón végéhez, úgyhogy amennyiben tetszett ez a kis videó, kérlek dobjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentben, hogy ti elmennétek-e Las Vegasba, vagy hogyha esetleg már jártatok ott, akkor hogy nektek hogyan tetszett. Ugyanis amíg én ott voltam a helyszínen, egyszerűen nem tudtam eldönteni, hogy nagyon tetszett, vagy nem tetszett a hely, ugyanis hihetetlenül mű. De most, hogy már egy jó pár hete hazajöttünk, és ülepedett bennem az élmény, azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon tetszett, akármennyire is mű, hiszen ez a hely egyszerűen őrületes. Tényleg a saját szemetekkel látni kell, hogy átérezzétek az rezgését a helynek.
És ha esetleg még nem lennétek feliratkozva a csatornámra, akkor mindenképp érdemes feliratkoznotok, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal, és már a következő videóm is úton van, ami nem lesz más, mint Hawaii. Úgyhogy érdemes velem tartanotok. Addig is köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk. Sziasztok!